Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss. Ez a csatorna azért jött létre, hogy megmutassam nektek, hogy hogyan tudtok könnyedén eltenni a zöldségeket, a gyümölcsöket, illetve hogyan tudtok adalékanyagok nélkül sütni, főzni, akár gyerekek mellett is, vagy akár munka mellett is beiktatni ezeket a dolgokat, mert nagyon-nagyon fontosnak tartom, hogy az élelmiszer, ami az asztalunkra kerül, az a lehető legtisztább legyen, és törekedj arra, hogyha nincs is kerted, akkor termelőktől vásárold meg a zöldséget, a gyümölcsöket, és a szezonális termékeket tedd el télire, mert nagyon-nagyon jó lesz akkor, amikor kevesebb zöldség és gyümölcs lesz körülöttünk, elővenni a polcról a nyári napsütötte paradicsomot akár, vagy egy napsütötte cukiniből készíteni egy rakott cukinit, egy tökfasírtót, vagy egy rántott cukinit, tehát nagyon-nagyon sokféleképpen el tudjátok készíteni ezeket az ételeket. Itt most egy rántott cukini lesz majd ebédre. A fehér tököt ugye én nem, azt meghámoztam, viszont nem magoztam ki, mert nagyon-nagyon zsenge, és így a mag nem zavaró benne. A cukinit sem hámoztam meg, mert az is zsenge, és csak felkarikáztam, és egyesével fogom besúzni a szeleteket, és amikor a sóban egy picit állt, és leveteresztett, utána kezdjétek meg a panírozást egy picit lecsöpögtetve. Én azt tanultam, és azt hoztam gyerekkoromból, hogy a lehetőséghez képest, ami van, azt tegyük el, és gondoljunk arra az időszakra is, amikor már ugye nem lesz annyi zöldség és gyümölcs körülöttünk, mint a téli időszak. Én a gyerekeimnek folyamatosan szeretek változatosan főzni. Nagyon-nagyon szeretjük a zöldségeket, a gyümölcsöket, a gyerekeim mindent megesznek, ezért hálás is vagyok, de figyelek is erre tudatosan, hogy úgy főzzek és úgy süssek nekik, hogy minden gyümölcsre, zöldségre sor kerüljön, és ez a téli időszakban is. És ilyenkor jön az jól, amit ugye nyáron elteszünk. Ilyenkor a legjobb minőségű az, amit ugye a szezonális termékből te ugye elteszel télre, és télen te ezt eszed meg, sokkal-sokkal többet ér, mint az, amit a boltban megkapnál. Akár egy savanyú céklát, ha megnézzük, elteszed nyáron, amikor sok van, és télen csak leveszed a kamrapolcról, és nagyon-nagyon finom, tele van vitaminnal, és legjobb vasforrás. Úgyhogy én törekszem erre, hogy a gyerekeim változatosan fogyasszanak mindig mindenből, és én igen azt hoztam otthonról, hogy amiből több van, akkor azt nem eldobjuk, elpazaroljuk, hanem gondolunk arra az időszakra is, amikor már nem lesz ennyi zöldség és gyümölcs körülöttünk, és akkor nagyon-nagyon jó lesz elővenni azt, amit ugye nyáron dolgoztunk vele, és eltettük. Ugye a cukini és a fehértök nagyon-nagyon sok mindenre lehet felhasználni, akár ugye rántott cukini, tökfasírt, rakott cukini, tényleg, vagy akár láttátok már a csatornán is fent volt egy caciki saláta, cukiniből, tehát tényleg sok mindenre fel tudjátok használni. És itt most ugye nekünk ugye ennek lesz most az ideje, most több receptet is fogok majd feltenni, fehér tökből és cukiniből egyaránt, vagy akár egy nagyon-nagyon finom tökfőzeléket is el tudsz készíteni, akár télen is, hogyha ilyenkor, amikor sok van, gondolsz arra az időszakra is, amikor nincs, és elteszed. Mutatni fogom azt is, hogy hogyan fogjátok tudni eltenni télre. Amikor így felkarikázzátok a fehér tököt, azt mindenféleképp hámozzátok meg, a cukinit nem fontos meghámozni, ha zsenge a tök, akkor nem kell kimagoznod, karikázzátok fel, és ha zacskóba teszitek, akkor tegyétek be a fagyasztóba, és így a fagyasztóból kivéve már tudjátok használni ugyanígy rántott cukininek és rántott töknek egyaránt, illetve tudjátok használni rakott ételekhez is. És már így akkor megvan egy tökéletes ebéd, amiben tele van vitamin.
vitaminnal. Itt a panírozáshoz készülök elő, mert a mai ebédünk az rántott cukini lesz. Nekem nagyon-nagyon szeretik a gyerekek, egy egyszerű salátával, és egy paradicsom salátát fogok mellé készíteni, amire még fogok vágni friss bazsalikomot, ugye a kertből, ez nagyon-nagyon finom. Itt, mikor bepaníroztam őket, akkor már lehet őket forró zsírban kisütni. Én csak zsírt használok, én nem használok olajat. Ez a zsír az, amit ugye mi sütöttünk ki, mi disznót vágunk minden évben, nekünk mangalica disznóhúsunk van, és egész évre való zsírmennyiség, én csak ezt használom a konyhára, meg az olívaolajat, mást én nem szoktam használni. Nem is tartom jónak az olajat, az étolajat, úgyhogy én csak zsírban szoktam sütni a cukinit. Amikor ezek megsültek és színt kaptak, akkor kiveszem őket, lecsöpögtetem, és már kész is. A cukinit és a fehér tököt én szoktam még használni, itt láttátok, tettem be egy képet, cukinis lecsós tésztának, nagyon-nagyon finom, ezt már többféleképpen készítettem. Most egy olyan recept fog majd felkerülni a csatornára, hogy lecsós alapon lesz rajta a fehértök és a cukini, és ezt turmixoltam, és így a gyerekek is örömmel megették, és kifőtt tésztával és sajttal ettük, isteni finom volt, egy ilyen zöldséges tészta, és persze ugye a zöld fűszereimmel fűszereztem, erről majd fog felkerülni nem sokára a csatornára, majd a recept is. Itt látjátok, hogy a fehér tököt ilyen gyors pucolóval meghámozom, a végeit levágom, és utána nekem ilyen kézi szeletelőm van, vagy bocsánat, a gépi szeletelőm van, és ahhoz ilyen hosszanti formára fogom felvágni ezt a tököt, és már lehet is akkor gyarulni, és én így szoktam fagyasztani gyarult formába a tökfőzelékhez, így bármikor ki tudjátok venni télen is, vagy akár egy tökfasírt elkészítéséhez is tökéletes gyalult formába. Ha viszont tésztához szeretnétek használni, vagy én már csináltam olyat is, hogy zöldségeket összesütöttem, és ebbe volt a fehértök és a cukini is, és pirított maggal ettük, ami nagyon-nagyon finom az is, és egészséges. Ahhoz is úgy tegyétek el a fagyasztóba, hogy kockára vágjátok, és be tudjátok fagyasztani. Ha viszont rántani és rakott ételekhez szeretnétek, akkor meg csak karikára vágjátok, és úgy tesztek az acskóba, és mehet a fagyasztóba. És így megvan nektek a jó alapanyag, és sokkal-sokkal finomabb lesz egy főzelék, amit elkészítesz, sokkal-sokkal finomabb lesz egy rakott étel, amit elkészítesz, vagy akár egy rántott cukini. A rántott cukinit úgy is eltehetitek, hogy panírozás után fagyasszátok. Én egy tányérra szoktam tenni, utána ráteszek egy folpakkot. Nem fagynak össze, nem szoktam közéjük semmit tenni, mert utána, ha egy picit megenged, már sütheted is, és a zsírba kienged, hogyha egy nagyon picikét még fagyos marad a közepe, és gyönyörűen tudjátok sütni. Ez ilyen gyors megoldásnak is jó, előkészületnek is, hogy bent van a fagyasztódba, és bármikor kiveheted, és már gyorsan kész van a kaja. Itt látjátok, hogy már megy az ilyen aprítóba a tök, és ezt nagyon-nagyon szeretem, ezt a gépet, elég sok oldalú, és eléggé sokszor van igénybe is véve, nagyon gyorsan lehet vele dolgozni, és ezzel így legyaloltam a tököt, és utána bezacskózom, és mehet a fagyasztóba, és utána akár én mellé szoktam tenni, ugyanígy nyáron elteszem a kaport, és azt szoktam még ugye a tökfőzelékhez használni. De akár egy tökfasírthoz is tökéletes, de erről is majd szeretnék feltenni receptet.
minél több mindennel próbálom bővíteni a csatornát. Még most tanulom a videószerkesztést, úgyhogy egy kicsit ez is nem olyan rutinosan megy még nekem, de rajta vagyok, hogy meg tudjam nektek mutatni azt, hogy tényleg hogyan tudtok könnyedén, gyorsan eltenni dolgokat, szezonális termékeket ugye térre, és abból táplálkozni télen, mert az nagyon-nagyon sokat ér. Ami fontos még, én nem szoktam kinyomkodni a töknek a levét. Én nagyon-nagyon szeretem, amikor ugye a tökfőzelékbe ugye ez is belekerül, és nem egy ilyen szárított, kinyomkodott tökkel kell, gyalult tökkel kell főzeléket készíteni, sokkal finomabb lesz a tökfőzeléketek. Úgyhogy ne nyomjátok ki, így bezacskózzátok gyarulás után, és utána már mehet is a fagyasztóba. Ha egy picikét ugye lassabban csináljátok, vagy sokáig ott áll, látni fogjátok, hogy levet enged, de állítva be tudjátok szépen fagyasztani az zacskót, és utána a főzelékbe mehet bele így, ahogy van, mert így lesz a legfinomabb a tökfőzeléketek. Amikor ez kész, bezacskóztam őket, ilyen 2 kiló környéke lett egy zacskó, de nekem a gyerekek ugye nagyon-nagyon szeretik a tökfőzeléket is. Viszont a tökvasírtot, amikor készítitek, de erről is majd menni fog föl a videó, ott viszont meg egy picit majd ki kell majd nyomkodni a levet, amikor le fogjuk sózni ezt a gyalult tököt. Na, itt mutatom a súlyát. Nálunk ez egy csomag, és itt vannak az előkészített, bezacskózott tökök, és mehetnek a fagyasztóba. Köszönöm, hogy itt voltál, kövess be hasonló tartalmakért, és küldj nekem egy lájkot, ha tetszett a videó, oszd meg, és írd meg nekem legközelebb, hogy mit készítsünk el együtt közösen.